Apokaliptikus zombi elmék, de az ő nevük is csak termék. Most ez a mi harcunk, ami forradalmunk. Meg kell, hogy mentsük a jövőt, mert csak is mi formáljuk, ha sosem hagyjuk, hogy eltaposson egy erő. Mit teszel, mondd el, mit teszel, no mondd el! Mit teszel, no mondd el, mit teszel, no mondd el, mit teszel? Most ez a mi harcunk,